Oh yeah, go! Folyton azt kérdeztétek, hogy milyen bringával lehet ugratni. Na mit szólsz hozzá ez a durva amcsi cucchoz? A telófogagyú nem is hallottál még róla. Rendesen ez Amerikában imádják, a toppok topja. És tippeld meg, hogy szerinted mennyi lehet ennek a bringának a súlya. Egyébként elfogadnád? És a leírásban lesz egy link, hogyha rákattintasz, akkor ott minden infót megtalálsz róla. Köszönöm, hogy velem voltál, találkozunk másik videóban is.